Sziasztok, én Geri vagyok, üdvözlök titeket a csatornámon. Ez az első adás, amit én készítek, és annyit szeretnék elmondani, hogy most egy LMV2 végigjátszást fogok elkezdeni. A játékról előzetesen annyit szeretnék elmondani, hogy hát én már kipróbáltam, mivel rendeltem mikrofonálványt is, míg nem jött meg, addig én tesztelgettem a játékot, aminek az lett a vége, hogy elsőnek, amikor elindítottam, mondom, kipróbálom már milyen. Hát, laza vagy 3-4 óra hosszát egyből odaragasztott a székhez. Nagyon jó játék, jó grafikája, van egy ilyen misztikus hangulata. Még annyit akarok mondani, így előzetesen, hogy mivel ez egy tech csatorna és nem csak végigjátszások lesznek, ezért jobb felső sarokban az átfedést azt nyugodtan nézhetitek. Én szoktam nézni, hogy hány FPS-en van, mekkora a GPU kihasználtság, ez nyilván 100%, órajelet, ugye ez fontos akkor, amikor kicsit tuningolsz a videókártyát teljesítményén, teljes áramfelvétel a videókártyának, hőmérséklete, ventilátor sebessége, ez a voltage, CPU kihasználtság, mekkora frekvencián megy, bár ez most érdekes, és a hőmérséklete fogyasztása. Ezek későbbi videóimban lehetnek hasznos adatok, mivel így tudod, hogy folyamatosan nyomon követed ezt, akkor tudod optimalizálni a processzorodat és a videókártyádat. Na, kezdjünk bele. Akkor mivel én már mondtam, hogy én elkezdtem, ezért most új játékot kezdek. Normálon fogom nyomni, mert eddig nem volt annyira nehéz azért. A sztori az meg nem is tudom milyen gyenge lehet. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. And monsters wear many faces. Új, baszki. Jó szörös a csávó. Gyerekek, nagyon jó grafikája van a játéknak. Baromi jól néz ki. Figyeljétek a tavat meg a hegyeket. Ez a csávó nagyon gusztustalan. Bizalomgerjesztő amúgy bemenni ide az erdőbe. Na?
already gone. Na, azok kik lehettek? Na, ez mint valami horrorfilmből vágták volna ki, hogy ebbe az erdőbe be kell menni. Ez mi volt? Valami itt van mellettünk az erdőben. Valami szarvas. A csávó biztos nincs jó mentális állapotban. De vajon mi történhetett vele? Miért van itt csupaszon? És ilyen szar állapotban. Na, tudunk sprintelni a bal oldali shift-tel. Kicsit húzzunk bele. Ez mi lett? Ez egy ház? Ez igen. Baltásgyilkos. Jó, hát rendesen akik beszélgetnek velem. Ilyen suttogások lennek itt a háttérben. Erre nem lehet menni. Hoppá, hoppá! Mi a fasz? Ezek még kés, mert minden szar van, bassz. Meglőttek. Futás. És nem lehet erre megtámadott a sötét izé. De szurkálják, mint az állat. Kiszedték a szívét. Na, ezek is menekülnek. Fúj, basszus. Nagyon jó ez a kötős, tavas hetes vidék, majd megcsinálták. Jelen Wake 2. Hey kiddo, how are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my God, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just work stuff. Right.
Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers. I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. Egyszer vissza a kávé. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Here we are, Cauldron Lake. Time to get to work. Ideje munkához látni. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? Eaten by a bear? I'll check out that map. Biztos megették őket a medvék. Meghívó. Na, mire hívtak meg minket? Azt mondja, találd meg a rendőröket. Memorizing before we get swallowed up by the trees. Na, így most már van térképünk. És ez a terület, ahol most vagyunk. Ugye? Quit your belly aching, Thornton. I'm up here now. Hey, over here. Na, megyünk. Hey there. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Na, fél igaza van. Saga Anderson, I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. Meglepődött, hogy mi I vezetjük just a figured that, nyomozást. you know, that, Those damn feds gonna show up, Mulligan. federal agent's right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Nem Here? lehet. What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? Na, nézzük, hogy van-e áldozat. Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking Yeah, nem around the áldozat, woods at hanem night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. szemtanúk. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. Nézzük meg először a hullát. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Hey, Mulligan, tell them I'm here waiting. I'll show them around. They got it, Thornton. Na, röviden összefoglalva annyi történt. Ugye láttátok, hogy a szörös Before we get to the crime scene, csávóval there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. micsoda, azt mondja, you can access caseboard inside the mind place. Na, ugye van egy mind place-ünk, The Mind Place.
My version of the Mind Palace technique. To sift through clues and work the case. Building the mind place again for each case. Using each field office as a model in my head. Tehát The ez a facts are fej, on board. ez a hely csak a fejében létezik, és ugye itt lehet majd különböző dolgokat csinálni. Ugye ezen a falon van az ügyek és a bizonyítékok, meg itt fogja megfejteni majd, hogy mi is történik. Ugye én ezt csak azért tudom, mert hogy egy pár órát már játszottam. Előzetesen? Bocsánat, nem tudok beszélni. Tehát az a lényeg, hogy annyi történt, hogy elején az a csávó, akivel voltunk, ugye kivágták a szívét, meghalt. Nem tudjuk, hogy kik voltak azok a szektársok, vagy ilyen szarvas fejű emberek, akik kinyírták. És akkor most 2 FBI ügynök idejött, hogy kiderítsék, mi történt. De ez már nem az első eset volt, hanem több hulla is volt. Everything we know about the previous murders. Ez Worth minden, taking another look. amit tudunk az előző gyilkosságokról. Itt tudjuk analizálni a nyomozást. VASD-vel lehet mindenfel menni, zoomolni a görgővel, és akkor most már szabadon csináltok bármit, azt írja. Na nézzük, áldozatok. Ugye ez egy elvált ember. Egy nő és egy tata. Gyilkossági metódus. Fúj, mi a fa? Hát így néztek ki a hullák. Ezeknek is kivágták a szívüket, feldagadtak, vagy én nem tudom. Gyilkos profilja. Hát utána, miután kinyírták, mindenki kitetoválták a hullákat. Hogy kiket választott ki, vagy mi alapján, gondolom én. Hát azért röviden, hogy késsel nyírták ki őket. Mi az, hogy beszélj valakivel? Ja. Na, most itt egyelőre ennyi, menjünk, nézzük meg a hullát. Close to cracking it? We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Fucking nature. Gives me a headache. Casey nem szereti a természetet. Még a feje is megfájdult tőle. Hova lehet menni? Nézzünk csak fel. I'm gonna go check something out. Hát messzire nem lehet menni. Vagy Hey legalábbis Casey, szerintem. you putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Mm-hmm. Real funny, Anderson. A ritka pillanatok egyik, amikor nappal van egyébként. Egyébként egy kicsit visszatérve a jobb felső sarokra, a processzor frekvenciája biztos nem 3 GHz, szóval az AMD-s overlay az hát nem mindig mutat pontosan. A videókártyáról pontosan mutatja az adatokat, ahogy nézem. Egyébként MSI Afterburner-t szoktam használni, de ez a játék nem engedélyezi.
Nem indul el a játék, míg meg van nyitva az MSI Afterburner. Ugye nekem egy 7800X 3D van a gépemben. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Mert a koncentráljunk a Should have brought an játékra. umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. How much clearer can I make it, Mulligan? Hey! Na itt van Thornton. Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. So, FBI. Igen, mi az FBI-tól jöttünk That's so volna. cool. Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob. You forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? Morgan, he's joking. Let's just see this body, shall we? Ez nagyon hülye ez a csávó. Now this is the scene of the crime. We found him on the table. Now he didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Na, nem Thanks, nyújt semmi, deputy. nem nyújtok No semmihez. tarp. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Merre jöttünk fel? Step 1. Examine the A csávó corpse. arról. Akkor ott le lehet biztos menni a túlhoz is. Body is positioned on the table. Ritualistic. Nagy felfedezés, hogy a test az asztalon van. Na. Nézzük. Új bizonyítékot szereztünk. Vagy valami ilyesmi. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Az a lényeg, hogy most új vonalat hoztunk létre. Ami minden esetben egy új kérdést vet fel. Ugyanaz, hogy mondjam, a gyilkosságok ugyanaz az elkövető követte el. Meg tudjuk nézni a célokat, ahol azt írja most, hogy vizsgáljam meg a bűntény helyszínét. Te nyomok? The killer left the heart right next to the body. Hát igen, a test mellett maradt a szív. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. Jó, itt ennyi. Na, nem lehet kilépni. Nem így majd tabot. Akkor felrakjuk a képeket ide, ebbe. Ezt nem ide kell tenni. Jó vagyok. Igen. Heart removed from chest. Strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with.
This makes 4 murders that we know about. Ez a negyedik ugyanolyan gyilkosság, mint eddig, amik eddig történtek. Itt csak annyi a különbség, hogy ott hagyták a szívet mellette. Na, tudj meg többet az áldozatról, meg a gyilkosról. Hát, jó. Who is our victim? Na, ki Who killed him? Ki ölte meg? Need to find more clues. Multiple people were here. Multiple killers? Na, mégiscsak találtunk lábnyomokat. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it for a camera? Ja, itt ez egy kameraállvány volt. De nincs itt a kamera. Someone was drinking beer. They spent time here, waiting. Jó. Ezt megint fel kell raknunk a táblára. Későbbre. Király. Was he killed here or brought here after? For display? Itt tölték meg, vagy máshonnan hozták ide? Hát ez jó kérdés. És mit kell csinálni? Ugye itt azt írja, hogy ezek a dolgok valami képességeket adnak. Na, nézzük, hogy mit ad a nyaklánc. A nyaklánc, a Logan nyaklánca megnöveli a maximális életerőt. Ugye itt van fegyver és lőszer hozzá. Jó, a feladat még mindig ugyanaz. Na, tudod ki a gyilkos? Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale? Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. So you knew our victim? Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Na, azt tudtuk meg, hogy ő egy volt FBI ügynök volt. Így 13 éve eltűnt. Casey ismeri és dolgoztak együtt. Elvileg. És kirúgták. Mi történt, miután kirúgták? So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here. I bet there's more to that story. But no happy ending. Nightingale went missing 13 years ago, 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. Na. Hát jó, nézzünk szét, hogy mi van még itt.
I'll be back in a second. Roger. Balta. Hoppácska, ez... A creepy twig sculpture? Wonder what's inside. I should take a look around for a way to open this thing. Jó, hát... Így ki kéne találni a kód, én ezzel most nem fogok foglalkozni. Jó, e betűvel lehet lámpázni. Itt is van valami ilyen. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. Ja, volt valami szarvasos álma. Mik ezek a három szögek? Itt más alakú. El tudod itt is olvasni, vagy pedig itt kiírja? Érdekes, de hogyha mióta a kerítés fel van húzva, és azóta le van zárva ez a terület, azért mégiscsak bejön valaki itt iszogatni, sörözgetni. Jó, itt nem találtam mást. But you're probably trained to joke about it, right? To deflect? Hide the truth from the average Joe? Anderson! Hey, let's get back to work over here, can we? Még mindig nem lehet velük beszélni, akkor menjünk tovább. I'll look around. See you in a bit. Take your time. Locked. They really don't want people coming in here. De mégis ide jönnek, hiába nem akarják. Erre emlékszem, itt jöttünk, csak innen jöttünk a csávóval. Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. The station heads are not currently available. Access is restricted without their permission. Nice talking to you, too. Ezt ránk baszta a telefont. Ez zsákutca. Megint itt vagyunk ennél a faháznál. Itt is van egy ilyen szar. Hát azért többet nem csinálok ilyet, hogy előre elkezdek vele játszani, mert azért elsőre sokkal izgalmasabb volt. De mindegy, nem játszottam el sokat. És sátor. Nem, hogy ez a rész olyan, mint egy labirintus. Na. Baromi jó. Így elmenjünk erre, aztán vissza így.
Erre visszafelé. Ugye ez zsákutca. Na nézzük meg, mi van itt fent. Jó, menjünk vissza. Welcome back, Anderson. Ja, még ebben a házban nem néztünk be amúgy. I want to walk around for a minute. You know where to find me. Kukatháruló. Milyen világos lett kint. Na, hát itt jó nagy kupi van. Na, itt van valami. They left a lot of garbage. Not the fastidious type. Menjünk csak be a Mind Place-be. Ja, tab. Ugye Nightingale volt az áldozat. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Igen, addig nem megy tovább a sztori, míg fel nem rakod a képeket a falra. Did you get lost, Anderson? Ezt csak szétnéztem. Még valamit a gyilkosokról kell szerezni. De hol? Kettes, hármas, ez ugyanez. Ugye itt nem tudunk átmenni. Még erre lehet elmenni. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it.
Ja, erre jöttünk a szőrös csávóval. Jó, ez van egy boszorkány. Itt most zárva van, ugye itt jöttünk át a a csávóval. De hát ott egy lyukasfa volt. Egy tó. Vagy hát pocsolya inkább. Can't go any further. Water's too deep. Túl mély a víz. Jó. Erre jöttem az előbb. Jó, ott arra lehet menni, aha. Hát itt most nyomozgatni kell. Ez mi volt? Friday, Sunday, Saturday. Kaptunk egy kis elemet. Is that a kid's lunchbox? Uzsistasi, vagy doboz. An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. Ja, amúgy igen, ezek a papírdarabkákkal tudjuk valamiért fejleszteni a fegyvert. Vagy tudnánk, egy van, és 18, 12, 12 kellene hozzá, kösz. De az még kell egy pár darab azért? Ez a terület most áradás alatt van. Mi később majd fontosabb lesz, de nem spoilerezek. Rakjuk csak fel ezt a táblára. Nem ezt kell megnyomni. Cases, itt az ügyek. Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message.
Okay. Egy Cauldron Lake. Tehát itt vagyunk most, mert ez a Bright Falls, ez egy város. Ez meg nem tudom még mi. Nézzük meg, mi van erre. Ez ami árteres rész. De nézzétek meg azért, milyen jó grafikája van. Itt köd meg minden. Én szeretem olyan játékokat, aminek jó a grafikája. Itt is basszus átszűrődik a napfény, baromi jó. Erre kell jönni? Ja. General Store. Menjünk el erre, és majd visszajövünk így. Hey, Casey. What's the far's favorite shape? Please, Anderson, just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you do. Mi ez itt valami kilátó? Ó, baszki, erről jöttünk. Akkor menjünk el. Jól feljöttem, nem erre akartam jönni. A General Store-hoz talán. Ugye innen, itt a kocsi. Várjál, itt valaki beszélni akar velünk? Ja. Shut up, Thornton. They can still hear you. I'm just saying. You know I'm usually a calm person. Yoga, 3 times a week. But these goddamn city folk always think they know everything. It gets on my fucking nerves. Shut up. Shut up. Shut up. Ezt mindig tudja, mikor kell rosszul megszólalni. Hát jó, nem erre kell jönni. I need bolt cutters. Persze, egyből feltöröm a lakatot.
tudom, merre kell menni, amúgy. Hát már minden nyomot megtaláltam elvileg. Jó, akkor itt balra vissza nem megyünk. Még a General Store fele. Kell sötétedni amúgy? Meg csak én látom úgy? Ja, mindegy, is be akartam ide menni még egyszer. Valamit nem vettem észre. Flashbacks. Remember Ohio? Sure. The North Side slasher. But that case was completely different. The trees, Anderson. He hid the bodies in the forest. Hát basszus, mit kell csinálni még? Welcome back, Anderson. Nem tudom, mit nem találtam még, meg amit meg kellett volna találni. I'll be back in a second. Roger. Itt már szétnéztem, itt már nem volt semmi. Ezt... igen. Szekrényt se lehet kinyitni. Na, ezek mik? Ufós könyv. Nagyon jó. Na, 3 ilyen vackot kaptunk. Ezt fel is... hogy várjunk? Nézzük az ügyeket.
Murderer, Cauldron Lake. Hát valami, egy dolog kimarad, de mi? Did you know this entire area is inside a caldera? This whole mountain used to be an active volcano. Imagine the force it took to carve this crater out of the earth. Calderas are pretty rare, so be sure to take it in. So, essentially, we're standing in the gaping maw of hell. You got it. Hát de I used to basszus. love geology when I was in school. I helped Logan build a great baking soda volcano for her science fair. Cheating on a science fair? De már végignéztem az asztalt, ez most hogy került ide amúgy? Bootprints indicating multiple killers. Quite the party. Na mindegy, ez a lényeg, hogy most már tudjuk, mit nem találtam. They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? Na miért He's been Nightingale? missing for 13 years. Why here? Why now? Sok a kérdés még egyelőre. Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Profilozás? Na. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Igen, a tó felől jött, amire most elmondta az a sötét alak, hogy ez nem egy tó, hanem egy sötét hely. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flick the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Tehát nem csak úgy véletlenül ölték meg, hanem ő valami rituálénak a kelléke volt, úgymond. Jó, most megnézzük, hogy The történik lake is valami. connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. Na, lemegyünk a This tóhoz. way, right? Right. Well, okay. Well, I'll just wait here. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. Na, But then they nézd. were interrupted by those witnesses, the Bookers. Rájött, hogy The job is történtek a dolgok. unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Csak azt nem tudják, Lots hogy of questions. Lots Hogy of került answers ide? for us to find. I didn't know trees got that big.
Gives me Ja, the hát ez jó nagy creeps. fa amúgy. You need to get out more. It is kind of creepy, though. There's a piece of paper on the ground. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. Makes no sense. Hát, ja. Hogy itt van arról jövő, lábnyom. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. The killer left a message. It's for us. The text is about us. Róluk szól a szöveg, ami The a victim lapon was van. one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading The the words. words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept, even if they knew it would end up hurting them? Someone's been watching us. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. De hogy ezt nem találja furcsának, hogy elmondja neki valami szellem, hogy mi történt. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Elvileg raktak valamit a csávónak a mellkasával. És ezt akarjuk megnézni, hogy mi az. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Most vissza akarják vinni a városba, hogy megnézzék a hullát elvileg. Na, menjünk vissza. Whoever wrote that page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative. To do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the above? Hey, It's all you about made it back. control. Good. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm Ja, already hooked. beszippantotta. I need the next chapter. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure. But the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill.
Na, most valami rövidebb úton fogunk visszamenni. Ad hozzá a kulcsot, itt át lehet menni, ahol az előbb voltunk. Thanks. Na, vezesd az utat, Casey. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the Bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Ja, és akkor a szemtanúkkal is beszélni fogunk. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. Remélem, hogy a sheriff segítőkészebb lesz. Na. Itt már tudtam, hogy itt lesz egy lunchbox. Who's leaving these out here? Ez már 2, nem tudom mennyi lehet összesen. Még tutra gyűjteni kell. Már itt vagyunk a lépcsőnél. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. Tripod? For a camera? To record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. Remélem jó feljövök. És feljött. Aha. Na, beragadtam, basszus. Hát készül. Könnyebb úton jött. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Na, beszélünk a sheriffel. Bright Falls-ban. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. Megérkeztünk Bright Falls-ba, gyerekek. The diner's just up the waterfront. Ez egy ugrálós sör. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Hey! Just how much coffee have you had today, Charlie? Don't know, don't care. Tudom mi ez, termosz? Termosznak vannak öltözve? Ja, valami szarvas fesztivál lesz. Kikötő, az is, de jól néz ki a kikötő. Not to toot my own horn, but I am pretty darn sure my, I mean our float will be the belle of the ball at this year's Deer Fest. Oh dear. Just a few more days. Cute. Nice looking float for sure. This is my first Deer Fest, so I don't know what to expect. Na ott a sheriff. Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Lehet, meg egyből barátságosabb. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee.
You know I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. We've looked through the case files you sent over, Sheriff. Na, nézzük, beszéljünk velük. Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? Miért voltatok a tónál? What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Perfectly legal. Ellen Wake-et kerestek, vagy ő utána kutakodtak a tónál. So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. A nőt, mint ahogy nem viselte volna meg a látvány, amit láttak. Milyen gondolod, hogy ez egy kultisták voltak? What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree. Cult of the tree. Cult of the tree." Oh, and then we found her. Na, mit találtatok? The whole thing was terrifying. That's all. Találtak valamit, de a nő elcsitította, hogy nem mondja el. The cult of the tree. What aren't the Bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree back, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. Amúgy így könnyű nyomozni. The Bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with the murder. They were telling the truth. Igazat mondtak, ja. Cases? Ó, van újdonság. Bírom úgy ráközelít. We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. Hát igen, szervezett csapatgyilkosság volt, nem pedig egy emberes gyilkosság. Jó, háttér akármik. I need to know more about the cult of the tree if I'm going to shut them down. Mi lehet a Cult of the Tree? Oh. Micsoda, what kind of cult? Milyen? Hát az jó kérdés.
Szimbólumok. Jó, több mindent nem tudunk kipakolni, még valamit mutat. Szövegmappában. Lunchboxok. Találtam még egyet, igen. Ja, ide kell rakni. Jó, akkor elvileg vagy egyelőre ennyi. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Hát én is csodálkoznék, hogy ezt hogy találta ki. Szerintem megsuttognak neki, vagy nem tudom. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing Deerfest. Oh God. Saga! Saga Anderson. Honnan ismer As minket? I live and breathe. I thought we'd never see you back here after that awful, awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. Összekeverjük. Nem tudjuk, hogy honnan If you say ismerjük. so. De tudjuk, hogy valami történt a lányával, amit mi még nem tudjuk, hogy mi történt a lányával. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Bratyizik itt a sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the Pillanat. diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Sarah, she's my cousin, the previous sheriff. She warned me some pretty weird stuff goes on around here. I've only been in town a couple of years, and I have seen my fair share of weird. Itt vagyok. Hey, boss. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Na, itt vannak tortonék. Várjunk itt egy This is the Bright térkép. Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff.
See you around. Megnézik a hullába, mi van végre. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem though. Our only coroner rotates between a few other towns. Hogy előre enged a You can hölgyeket. handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Tökéletű a lépcsőzés amúgy. Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. He's joking. Itt megválsz minket, bátyja? Okay. Let's take a look at our patient. Fúj, bász, meg látszik a töke. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. What was the cause of death? What other clues can the body give me? Csak nem az, hogy felmetszették, mint az állat. The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. Aha. They did leave something inside his chest. There's writing on here. Hogy lehet egy szívre írni amúgy? Writing? How'd they manage that? Na, Casey is ezt kérdezi. This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Defensive wounds. He put up a fight. Time to see what Nightingale's body can tell us. Na, mit tanultunk a testből? Rituális vágás. Egy vágás írás. Igen, mert a szívre is írkáltak. Text is smudged. Looks inverted. Heart can't have been marked before removal. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? Ez is egy kultusz. Kultusz? Egy szekta szimbólum. Egy új térképünk van, most már van térképünk a városról is. Na, szedjük ki a belét. Fúj, bezegött a lőcse. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Na, egy ugyanolyan papír. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. Na, ők is találtak már papírokat. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. No, wait. Yes, szar. De eltűnt a sheriff. Sheriff? What the hell? Azt mi a fasz? Milyen klikörteles? Ez igen. Rendet baszott rendesen.
Ez kifingott mindenkit. De természetesen mi túléljük. Didn't see her. Could not see into bright light. Elvéd nem lát minket, hogyha a fénybe megyünk. Van Stucker. Kicsit beszarnék egyébként. No weapon. The page is set to get into the light. Ja, a fényben nem látnak. Ott jön basszus. Show me the clicker. He can't see me in the light. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Vissza kell szerezni a Stuckert. Ja, visszaállítanak az ilyen helyek, ahol fény alatt állunk, valamennyi életerőt. Hogyha kimész a fényből, vagy támadsz, akkor... nem tudom. Gotta move. Now. Na most kell kimenni. Most szitáván lélek. Hú, gyerekek, azért itt kezdődik a sztori. És eltűnt a csávó. Ez baromi érdekes amúgy. Vége a fejezetnek. Na, srácok. Ez komoly. Na, az első részt úgy terveztem, hogy itt lesz nagyjából vége. Majd jövök a folytatással. He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out if we're going to do anything about it. Somehow we need to make sense of this. Na jó, ezt még lenyomjuk itt, ezt a beszélgetést. Ja, hát minket megtámadott egy hulla. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Ja, Maybe ez the jól sheriff eltűnt. more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. Ilyen rituális gyilkosságokkal csinálnak szörnyetegeket. There's one of the pages on the floor. Na, srácok, itt fogom folytatni a következő résszel. Ha tetszett a végigjátszás, akkor várjátok a következő részre, nem sokára. Még nem tudom, hogy mikor, de következni fog. Köszönöm, hogy itt voltatok, megnéztétek. Aztán tényleg, hogyha tetszett, akkor kövessetek be meg, amit ilyenkor szokás. Lájkoljatok, ilyesmi. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!